Nézzük meg együtt Matl Péter, kárpátaljai szobrászművész, Arany János Rege a csodaszarvasról című költeményéhez faragott játszóterét, az Almási utca és a Szép utca sarkán. Matl Péter, munkácsi szobrászművész, a vereckei emlékmű pályázat díjnyertes alkotója, a makói művésztelep vendégeként került kapcsolatba városunkkal, és kapott megrendelést az önkormányzattól egy játszótér elkészítésére. A fiatal művésznek ez a hetedik ilyen jellegű alkotása Magyarországon, Kustánszeg, Rédics, Tűrje, Hajdúszoboszló, Nádudvar és Püspökladány után ezúttal Makón. Mindegyik más témára készült, nincs két egyforma közöttük. Egyik helyen rönkökből épít várat, másutt népmesét farag. Makón a honfoglalás 1100. évfordulójára Arany Rege a csodaszarvasról című költeményének epizódjait jelenítette meg. A művészi értékű alkotás szándékosan került a város egyik külső kerületébe, hogy ne csak a városközpont szépüljön, de úgy tűnik, a környék jószándékú polgárai nem tudják megvédeni a bármely nagyváros díszére váló játszóteret a vandálok pusztításától. Sajnos a belváros lakói is tehetetlenek, a város szívében lévő Megyeház utca székely fafaragók által készített szépséges hintáit rongáló duhajokkal szemben. Nappal kisgyerekek használják a mászókát, a hintákat, a forgót, éjjel viszont olyan fiatalok rombolják a játékokat, akik nem ismerik az alkotás örömeit, akik a pusztításban élik ki energiáikat. Ők azok, akik nem bírják elviselni a működő telefonfülkéket, a frissen festett falakat, a kutak oroszlánjait, az ép szobrokat, és akik pár forintért kifosztják a templomok persejeit. Hol van az az erő, amely megállítja őket, és értelmes mederbe tereli értelmetlen életüket? Matl Péter művészi programja a közösségi élet ünnepi tereinek megalkotása. Ezzel a céllal készült el Makón, a honfoglalás évfordulójának tiszteletére, a Rege a csodaszarvasról játszótér, amelynek minden játéka egy-egy stilizált jelenet a versből, és már messziről felhívja a figyelmet magára egyszerű, de mutatós kerítésével. Az Almási utca felől nagykapu jelzi a bejáratot, mögötte egy másik, csúcsán madárral, és vele szemközt áll a szintén kaput formázó csodaszarvas hinta, amelynek oromzatát szarvasfej és a tápió szentmártoni szkíta aranyszarvas agancs motivumai díszítik. Ezeket a kapukat Matl Péter a focizó kisfiúknak szánta, hogy két csapatban is tudják rúgni a labdát. A lengőhinta mellett lovacskák várják a gyerekeket, hasonlóak ahhoz, amelyen a Nagyszent Miklósi aranykincs győztes fejedelme lovagol. Lófejek díszítették a kettős libikókát is, a palincshintát, amelynek középső, a honfoglaláskor kedvelt pálmalevél mintával koronázott támasza Mérót királyt jelzi, a két szélső pedig, ahogy Arany János írja, Hunos, magyar, két dalia, két egy testvér, Mérót fia. Sajnos ma már csak az egyiknek van lova, a másikat rossz indulatból vagy erőfitoktatásból lefeszegették a játszóterek vandáljai. A játszótér legszebb részlete a jurta formájú mászóka, amelynek kettős feje a két fejedelmet, Dúl királyt és Belár királyt jelzi, míg a körszélén emelkedő gyönyörű virágfejek, a honfoglaláskori tarsói lemezek palmetta mintái alapján faragott motívumok, a tündérséget tanuló király kisasszonyok jelképei. Dúl királyé legszebb 2, Agg Beláré 12, összesen mind 100, meg 2, a tündérré válni kezdő. 12-en voltak eredetileg a táncoló lányok, de ma már csak 7 van meg belőlük, 5-öt letörtek közülük azok az erős fiúk, akik otthagyták névjegyüket a padokon, és kezük nyomát a szétvert szemét tartón is.
Mark Péternek több közteret díszítő munkája van Makón. A vízmű irodája előtt csobogó szép márványkút, épp úgy a fiatal művész alkotása, mint a Marcibányi téren álló faszobor. Ez utóbbit a határon túli magyarok makói művésztelepén egy olyan százesztendős tölgyfaderékból faragta, amibe belenőttek az előző millénium idején bevert újnyi vastag kovácsolt vas szögek. Kívülről láthatatlanok voltak, de munka közben a szerszámok rendre beléjük ütköztek, és kicsorbultak, összetörtek. A szobor azonban mégis elkészült, és a művész a városnak ajándékozta. Az egy törzsből kiágazó, szétváló, de végül újra összekapcsolódó formákból épült szobornak Mark Péter a Kapcsolatok címet adta, hogy kifejezze általa az emberek és népek között nélkülözhetetlen, bizalomból, szeretetből és megbecsülésből álló köteléket, amely napjainkban sajnos ugyanúgy megsérült, mint a művész vésője a láthatatlan szögeken.